mutatta be a Transparency International a világ egyik legátfogóbb korrupciós felmérését, amelyet ők végeznek ugye nemzetközi szinten, a korrupció érzékelési indexet, és változatlannak tűnik a legjobb és a legrosszabb országok csoportja az idén is, és nagyjából változatlan Magyarország helye is. Továbbra is az EU korrupt harmadába tartozik. A TIA nemzetközi korrupció ellenes igazgatósági elnöke azt mondta, a korrupció az országok többségében az állam működésének szinte minden megnyilvánulásában jelen van, megfertőzve a jogalkotást és a közhatalom gyakorlását. Engedjék meg, hogy egy személyes dologgal kezdjem. Jól emlékszem arra, hogy mennyire nem szerettem azt, amikor középiskolás, illetve egyetemista fiatal felnőtt koromban megmondták nekem, hogy mit kell tenni annak érdekében, hogy ennek az országnak, Magyarországnak jobb legyen. Azt gondoltam akkor, hogy nekem nem mondja meg senki, hogy különösen ne az idősebbek, hogy mit kell másképp csinálni, mert pont ő miatt olyan ez az ország, a társadalom, amilyen. Úgy látszik, hogy ebből a szempontból örök fiatal maradtam, most is hasonlóan gondolom. De legyünk egymással teljesen őszinték. Magyarországon igen nagy a korrupció. Ezt mutatják a felméréseink, ezt mondják az itteni külföldi megfigyelők, ezt mondják az üzletemberek is. Korosztályokat átívelve meg kell győzni a magyar társadalmat arról, hogy nagyon nincs rendben az, ha valaki visszaél a hatalommal, ha valaki visszaél a közbizalommal, ellopja a közpénzeket. Ezért gondolta a TI, hogy meg kell vitatni, kedves 10 és 20 évesek, az érdeketekben és veletek, hogy mind kellene változtatni. Ezért megyünk el az iskolákba, ezért szervezünk versenyeket és fesztiválokat, ezért vagyunk itt most is a korrupció ellenes világnapon. It's a great honor to be a partner with Transparency International. I really want to thank you for everything that you are doing in Hungary and globally. It is very, very important work. Of course, the fight against corruption is in a way about democracy and human rights. And it is of course the interests as well for companies to access markets that are open and transparent. Even though we are number 4 on the list, of course we do have state corruption scandals. We have company corruption scandals. Right now there are some companies that are accused of corruption in Uzbekistan. The world is not perfect, and so neither are we. The Nordic countries are usually at the top on the indexes as the less corrupt countries, but we have the problem. But I think we have another way of addressing it. And here lies the difference, because if you are caught having corruptive conduct as a politician or as a top businessman, it's very, very shameful. You can get rich, but your reputation is ruined for the rest of your life. Promoting transparency worldwide has been a key priority in the United Kingdom for some time. It's been at the heart of our G8 presidency this year. And in October, we hosted the London Open Government Partnership Summit. And that's a summit at which the Hungarian government took part in, and at which, I'm pleased to say, they made some important commitments to greater transparency. The British Embassy here in Budapest is an active supporter of the promotion of transparency and has been for several years now. Transparency helps create jobs, it helps create growth, it helps make ordinary people more wealthy. That's why it's at the forefront of British domestic and international politics, and that's why we in the Embassy have been so keen and are genuinely so happy to support initiatives like this one today, like the Átláccó Festival. Már harmadik éve támogatjuk ezeken a projekteken felül az Átláccó Fesztivált, mert az is nagyon fontos, hogy minél szélesebb rétegekhez eljusson a korrupció ellenes értékek és általában a tisztességes értékek köre. Tavaly egy átlátszó labirintust építettünk, és azzal próbáltuk népszerűsíteni az eseményt. Idén pedig azt gondoltuk, hogy egy picit az integritásból kiindulva valami olyan eszközzel segítjük a fesztivált, ami segít abban, hogy az egyéni példamutatás és az egyéni vállalás valahogy megjelenhessen a
fiatalok életében, úgyhogy létrehoztunk egy Facebook applikációt, ami a mai naptól elérhető a Transparency és a Telenor oldalán is. Az a neve, hogy Felérítsük ki Magyarországot, és azt szeretnénk, hogyha legalább 10 000 támogató és lájkoló támogatná ezt az oldalt, és ezzel a lájkolással együtt megjelenne a saját oldalán is az, hogy ő nem korrumpálható. Megvan a győztes közbeszerzése. Honnan jöttetek? A Verespáli gimnáziumból. És mi volt a kifejezés? Közbeszerzés. Köszönöm. Verespáli, tiszta közbeszerzés. A Szegedi Albert Általános Iskola és Gimnázium és igazságszolgálat. Mi is a Szentgyörgyiből jöttünk és nekünk pártfinanszírozás. Azt gondoljuk, hogy ahhoz, hogy Magyarországon változzon a helyzet, és korrupciómentes legyen az ország, elsősorban az emberekre van szükség, és arra, hogy mi magunk másképp gondolkodjunk erről a témáról, és más legyen a korrupcióhoz való hozzáállásunk. És azt gondoljuk, hogy egy társadalmi szemléletváltás az leginkább úgy hatékony, hogyha a fiatalokon kezdjük ezt, hiszen ők a jövő döntéshozói. Készítettünk egy kutatást Fiatalok és a korrupció címmel, amely 15 és 29 éves fiatalokat vizsgált, azt szerint, hogy hogyan viszonyulnak a korrupcióhoz, a becsületességhez. És hát elég megdöbbentő adat jött ki ebből a kutatásból, tudniillik 80%-a a fiatalok szerint azt válaszolta, vagy úgy véli, hogy nem éri meg manapság becsületesnek lenni. Elven elítélik a korrupciót, azt mondják, hogy ez egy rossz dolog, egy csúnya dolog, muszáj becsületesnek lenni, de amikor arra kérdeztünk rá, hogy a mindennapi életükben, amikor mondjuk egy olyan nehézebb szituációban állnak, tehát például mondjuk egy gazdasági kilátástalanságban vannak, vagy pénzügyi nehézségekben, akkor sok esetben nem riadnak vissza a tisztességtelen eszközökhöz, tehát az jött ki a kutatásban, hogy elfen elítélik, de gyakorlatban nem mindig ezt mutatják. Ez a mostani 15-29 éves nemzedék, ez egy amolyan új csendes generáció, aminek a kutatásunkból 3 ilyen fontos ismérve van. Az egyik a konformitás, a másik egy általánosan tapasztalható bizonytalanság a körükben, és a harmadik a passzivitás. Fiatalokat egyfajta befelé figyelés jellemzi, a külső körülményekkel általában elégedetlenek, tehát ilyen a társadalmi intézmények iránti bizalmuk, az alacsony, ez jellemzi a politikai élet, a gazdasági élettel kapcsolatos véleményüket is, hogy vágynak a rendezettségre, tehát ez a nem rossz értelembe vett rend iránti vágy, rendezettség iránti vágy, az megvan ebben a generációban. Pár évvel ezelőtt, amikor örökbefogadásról készítettünk egy kutatást, akkor a következő interjú részleten akadt meg a szemem, ahol egy roma örökbefogadott gyerek, nek a mamája, az örökbefogadó anyukája a következő történetet mesélte. Ültek a reggeliző asztalnál, beszélgettek mindenféle jópofogaságokról, és akkor egyszer csak a kisfiú feltette azt a kérdést, hogy anya, hogyha fölnövök, nekem is olyan szép fehér bőröm lesz, mint neked, mondta ez a roma kisfiú, és meg annyi minden dolog benne van ebben a történetben, mert hogy benne vannak az elhallgatások, és benne vannak azok, hogy nem csak azzal neveljük a gyerekeket, és azt gondolom, hogy amit a Transparency elkezd, hogy tanít, hogy oktat, hogy érzékenyít, hogy leviszi az információt, hogy szavakat ad a gyerekeknek, hogy néven tudják nevezni azokat a dolgokat, amik történnek, vagy amit megtörténhetnek. Ez egy hihetetlenül fontos munka, ez egy nagyon fontos feladat, hogy tudják és értsék azt a világot, amiben benne vannak. Tehát amikor megkérdezzük a diákokat önbevallás alapján, hogy csaltak-e az elmúlt fél évben akár puskázás, akár egy súgás, ugye velem 70-80%-os pozitív válaszot kapunk, igen, csaltak, bevallják ezt őszintén. Ha az iskolai csalást nézzük, az egyéni különbség kapcsán megjelenik az első és talán egy legfontosabb tényező, a motiváció. A kutatásaink alapján az jön ki, hogy a belső motiváció az csökkenti a csalást, a külső motiváció az független tőle. Tehát, hogyha jó jegyeket akar, attól nem biztos, hogy fog még csalni. De ha motivál, akkor igen, akkor csalni fog. A tanár a lelkesedés által belső motivációt ad a diákoknak. Hat a büntetés is,
Hat az, hogy a tanár nagyon odafigyel a diákokra. Ha állandóan járkál közöttük, akkor növeli a lebukás valószínűséget. Kevesebbet fognak csalni a diákok. Ha szétültető őket, kevesebbet fognak csalni a diákok. Ezt akarom mondani, mint szociálpszichológus. Teremtsünk olyan helyzeteket, amikor nehezebb csalni, vagy nem jut eszünkbe a csalás. Növeljük a belső motivációt, és csökkentsük a lehetőségeket. Bevallom, elég furán érzem magam, mert én nem kutatom, nem tanítom és nem is csinálom a korrupciót, úgyhogy valami olyasmiről kell beszélnem, amihez szerencsére elég kevés közöm van. Ez a küldetés, amit mi itt elvégzünk a világban, az alapvetően arról szól, hogy olyan emberek, szervezetek is szóhoz tudnak jutni, el tudják mondani, amit szeretnének, akiket adott esetben nagyon sokan nem engednének szóhoz jutni. És ennek kapcsán mi tényleg felvállaljuk és képviseljük a transzparenciát, és utána nyilván ebből adódik az is, hogy ha valamit prédikálunk, akkor azt nem csak prédikáljuk, hanem tegyük is. Úgyhogy amikor megkérdezik ismerőseink, barátaim, hogy mi az Istenért fizet ennyi adót a Justin, akkor azt mondom nekik, hogy azért mert megtehetjük, és nem gondolom, hogy helyes lenne, hogyha nem így tennénk. Ezt, ahogy elhangzott, közösen a Transparency International-al indítottuk el Magyarországon. Ez a szolgáltatás arra jó, hogyha az ember mikrokorrupciós helyzetbe került, ha már nincs összeghatár igazából, akkor itt bejelentheti anonim módon, hogy mi történt. Anonim módon, mert különben nagyon erős jogi következmények tudnak lenni, és itt ennek a megoldásnak a célja az nem az, hogy egy-egy ügynek konkrétan utána menjünk, hanem az a célja, hogy egy társadalmi képet kapjunk erről a jelenségről. A programok feldolgozása és a korrupció megbeszélésében kifejezetten jól jött, hogy elit budapesti gimnázium és a szomolyai szegregált cigányiskolából elkezdett fiatalok egy légtérben, egy teremben egyszerre tudtak tanulni. Olyan anyagokat, olyan képzéseket és olyan modulokat állítottunk össze, ami alkalmas arra, hogy bármelyik magyarországi középiskolában a korrupcióról tanuljanak, játékos formában gyakorlatokat folytassanak, és egyáltalán ezt a tudást bevigyék az oktatás, a közoktatásnak a szellemiségébe. Azt gondolom, hogy ez a kis könyv, kis füzet, hogyha eljut nagyon sok középiskolás tanár kezébe, pláne akkor, hogyha ehhez még plusz segítséget is kapnak, akkor tud kicsi, de alapvető változásokat elérni. Úgy vélem, hogy a korrupció az egy nagyobb, egy tágabb fogalomba beleilleszkedik, ez pedig a csalás, mint olyan. És az iskolai csalás az egy közismert dolog, erről folyt az első beszélgetés. Itt dől el minden. Ennek a rossz kezelése sokkal nagyobb veszély, mint például az, hogy hall-e a korrupcióról. Én nagyon örülök, hogy már van egy tananyag, és gratulálok a Transparency-nek, hogy ezt létrehozták, és kíváncsian kezdek bele az olvasásába. Ugye nagyon örvendetes, hogy a történelem, az állampolgári társadalmi ismeretek és az erkölcstan mindegyike valamilyen módon reflektál az állampolgári nevelésre. Ugye láttuk az erkölcstan kapcsán, hogy az erkölcsnek, az erkölcsi nevelésnek nagy fontosságot tulajdonítottak Nagy-Britanniában is. A gimnáziumban már megjelenik a filozófia fakultatív tantárgyként, ez szintén olyan tantárgynak tekinthető, amelyik szükséges a politikai kulturáltság egy minimumához, én azt gondolom. A zsűriben volt szerencsém az összes filmet végignézni, és azon gondolkodtam, hogy ilyenkor a szokásos közszerzőnek nehéz a helyzete, az egy új adalékkal is kibővült, mert olyan filmeket láttunk, amiknek az üzenete, a mondani valója az elsődleges fontossággal bír, emellett persze filmként is meg kéne állják a helyüket. Az animáció az a műfaj, ami saját eszközeivel, a tömörítéssel, a stilizálással sokszor határokon túl is képes üzeneteket átadni, és egyértelművé tenni azt, hogy mi az a fontos mondani való. I really think that this was a very important day and an important message that we've been giving through these little films. The last one being the number one, I understand, from the jury because of its the humor in it and also the way the whole film was developed. I would like to give to Mr. Thomas Pinch, from Pinch Thomas, his prize, 300,000 forints, and congratulations.